tüzős, medzós, nyári mellékhatásaink mélyvelégzés esetén elől megpattanhat. Tűzről pattant menyecskéknek ajánljuk. Külön kívánatra a manőken demonstrálja a helyes levegővételt. Köszönjük szépen! A hosszú élet titka a folyamatos ki- és belégzés. Egy átlagember élete során naponta 18,5 köbméter levegő halad át az orrán. Ennek egy kis hányada az itt bemutatott ruha barlantin és levén át távozik. Nagyon, most következik a hortobágyi budgyos. Gyereklár! Alkalmi ruha. Leginkább hortobágyi húsos palacsinta fogyasztásának alkalmával ajánlott. Túlzott fogyasztás esetén fellép a manőken automatikus és önkéntelen lefogyasztása, amíg a készlet tart, vagy akár amíg a széklet tart. Parasztos hosszú ing. A parasztos tempó és fellépés itt is ajánlott, mint az előző modellnél, ám a hosszú szoknya itt védelmet biztosít a parasztos viselkedés nehezményítő bántalmazásai ellen, mert ápol és eltakar, de legalábbis eltakar. Az ápolás szükség esetén elvégzi a 2-10-110, tehát a smurt. Maradva a gyökereknél újabb hagyományőrzőknek ajánlott kreáció. Kérem szépen. Klasszikus népi ruha utánzat, vagy népi ruha klasszikus utánzata, vagy ruha utánzat népi klasszikusa, nehéz definiálható alkotás. Aki ilyet vásárol, bónusz népdalénekesi minőség is kap ajándékba, amíg a készlet tart. Tehát kérem szépen vásárolni, mert részt vehet egy népdal énekéssel. Paraszt ing, csak így lazán szoknyával. A klasszikusokat idézve, noblesse obligée, továbbfejlesztve a gondolatot, the dress obligée, tehát a paraszt ing parasztos viselkedésre kényszeríti viselő. Tetszés szerint lehet válogatni a üdülés a templomban, a bihogás a temetésen. Munkás, kézi munkás. Csak is aluszékony, uralkodói családból származó hajadonoknak ajánlott. A kézi munkánál viszont ügyelni kell az esetleges munkabalesetekre. Lásd, új megszúrása a rokkával, mert ilyenkor spontán 100 éves álomban merülés kockázata forog fenn. Az ébredést elősegítő királyfiú csók előtti viszont ajánlott a 100 esztendő szájszag orbitáltali hatástalanítása. A 20-as évek divatja következik. Csupa csipke, csupa bám. A kalapot a ruhához maga Giraldi tervezte. A 60-as évek hippi imázsához esetenként hosszú haj, rövid ész és még ki tudja mi minden társul. Inni bodullát! Manapság egy tinit nem mond ruhát.
kínai túra ruházat, terepes, virágos. Bár a mai tini már nem megkapom, hogy azért militarista beütéseink. Mert megáll saját lábán. Tessék megnézni. Sőt, kevés gyakorlás után már a létrajárást is elsajátítja, és a hozzáillesztett penzi segítségével kipingálja a nappalit. Hol a penzi? Törme kitülemkedésekkel. A tészta a tini ennivaló mi voltát, a rács pedig a pedofilok elriasztását hivatott hangsúlyozni, míg a szörme kitülemkedés a tangabudi. Igen, a Rács kínai volt, kínai piac, kínai negyed. Így nem csoda, ha a ruha viselőjének még a szeme se áll jól. EKG ultra ibolya színű ruha, piros bluzza. E viselet az élet kegyetlenségét szimbolizálja, miszerint a tiniket sem kerüli el az egészségügyi reform az összes velejárójával együtt. Tudjuk-e azt, hogy mi KK korszakában a brazilos viselet elkerülhetetlenül több az életünkbe és a divatba, akárcsak az említett focisták a 16-os vonalon belül. A ruha viselőjére pillant... Átmenni rajta nem ajánlatos. A ruha, mint látjuk, nem csak Afrikában honos, hanem Mikházán is. Zebra mintás! Tényleg is történt. Csenge! Azt eldöntötte a manőken, melyik oldal legyen hosszabb a ruhának, hogy melyik oldala legyen hosszabb a ruhának. Hogy melyik övet viselje. Azzal még dilémában van, hogy viselje az övet, vagy ne viselje.